képviselőit és a szervezők nevében is köszönöm érdeklődésüket és tudósításaikat az eseményről. Az EV Power Hungary mai sajtóeseményén vagyunk, amelynek egy nagyon fontos és nagyon izgalmas apropója van, hiszen egy nagyszabású toborzási kampányt indít a cég rövidesen Debrecenben és környékén. Ezen kívül a mai alkalommal hallani fogunk a cég globális, illetve a magyarországi 2025-ös évéről, ennek eredményeiről, fejleményeiről és természetesen az idei tervekről, illetve a hosszú távú debreceni elképzelésekről is. Elsőként hadd mutassam be a mai nap főszereplőit, Zhang Guanting urat, az EV Power Hungary Kft. Vezetőjét, Tom Rom urat, az EV Energy HR igazgatóját, dr. Kovács Ádámot, az EV Power Hungary közkapcsolatokért felelős vezetőjét, és köszönjük szépen Simon Zoltán tolmácsnak a segítést. Simon Zoltán úr fog nekünk tolmácsolni végig, tehát nyugodtan magyarul mindenki kérdezhet majd, és ő fogja angolra fordítani a kérdést, illetve az angolul elhangzó prezentációkat is az ő tolmácsolásában fogjuk magyarul hallani. Jó magam pedig Tóth Gábor vagyok, a mai nap moderátora, és néhány gondolatot csak a menetrendről előjáróban. Elsőként, ahogy említettem, a 2025-ös sikerekről és eredményekről, illetve a közeljövő terveiről fogunk hallani. Ügyvezető úr egy prezentációval készült, ezt fogjuk majd látni. Ezt követően HR igazgató úr fogja bemutatni a toborzási terveket, elképzeléseket és célokat. Ezt követően pedig dr. Kovács Ádám fog majd egy tájékoztatást adni nekünk a vállalat partnerségi együttműködéseiről, illetve azokról a különféle társadalmi felelősségvállalási projektekről, amelyben az EV már most is aktív, illetve a közeljövőben is aktív tervez lenni. Ezt követően, ahogy a prezentációk, illetve a beszédek elhangzottak, lesz lehetőség kérdezni az itt ülőktől. Mivel az időkeretünk azért viszonylag szűkös, ezért mindenkitől azt kérem, hogy maximum 2 kérdésre korlátozza itt helyben a kérdéseit, hogyha marad bármilyen olyan kérdés, amit nem sikerül idő hiányában megválaszolni, akkor erre természetesen írásban sort fogunk keríteni. Tehát kérdés nem marad megválaszolatlanul. Az esemény követően pedig természetesen sajtóközleményt is fogunk kiküldeni az önök címére, ezzel is igyekszünk segíteni a munkájukat. Úgyhogy akinek pedig esetleg a Wi-Fi hozzáférése még nincs meg, akkor csak egy praktikus információ. A Handwritten Debrecen nevű lehetőséget kell kiválasztani a Wi-Fi-nél, és ez föl fog hozni egy egészen külön weboldalt, és ott, hogyha annak az aljára tekernek, akkor ott van egy 24 órás, teljesen ingyenes passz, amitől már azonnal működni is fog az eszközükön a Wi-Fi. És akkor ennyi szolgálati közlemény után felkérem ügyvezető urat, Zhang Guanting ügyvezető urat, hogy tartsa meg nekünk prezentációját. Good morning, ladies and gentlemen. Thanks for you taking this invitation to come here. And today I'm delighted to have a chance to introduce our EVE battery Hungary and our strategy in Europe, especially in Hungary and in Debrecen. Jó reggelt kívánok, hölgyeim és uraim! Köszönöm szépen, hogy elfogadták meghívásunkat a mai sajtóeseményünkre, amelynek során az EV Energy stratégiájáról, illetve terveiről itt Debrecenben, a régióban fogunk szót ejteni. Today I would like to deliver our strategy in Hungary, global technology and local values. Globális technológia és helyi értékek címmel szeretném ezt a prezentációt megosztani önökkel Debreceni helyi stratégiákat illetően. Yeah, as you can see, this our how to say, its open side is our industry, that's batteries and important part of the cars. But the real driver force remain the people. Specifically, is work and educate we and our colleagues demonstrate every day for the sake of the mutual development and our future. Azt szokták mondani az iparágunkban, hogy az autók fontos része az akkumulátor, de az igazi hajtóerő véleményem szerint továbbra is az ember. Mégpedig az a munka és az a szemlélet, amelyet munkatársaimmal nap mint nap teszünk a közös fejlődésért, a jövőért.
And today is a remarkable day in the life of EVE Energy. We are present our result for the 2025 and reporting our goals of this year, such as the largest scale recruitment campaign that will soon launch the Darbasin and this region. Kiemelkedő a mai nap az EV Energy életében. Bemutatjuk Önöknek a 2025-ös eredményeinket, beszámolunk az idei évre kitűzött céljainkról, például arról a nagyszabású toborzási kampányról is, amelyet rövidesen elindítunk itt Debrecenben, illetve a régióban. So far, our investment in Darbasin was around 400 billion footings, have reached an important stage. In the coming period, we will focus on the establishing and strengthen our production-related process. We will manufacture battery for BMW in our Darbasin plant, roughly the 450,000 square meter plant, which means that we'll be building the 45 hectare. A mintegy 400 milliárd forintnyi értékű debreceni beruházásunk egy nagyon fontos szakaszához érkezett a közelmúltban. A következő időszakban a termeléshez kapcsolódó folyamatok kiépítésére és megerősítésére fogunk fókuszálni. 45 hektáron épülő, 450 000 négyzetméteres üzemünkben a BMW számára gyártunk majd akkumulátorokat. The development of production capacity is proceeding according our the plan, and in coming period, a serious area will be extended to support the process necessary of the start of production and a stable operation. A gyártókapacitás kialakítása a terveknek megfelelően halad, a következő időszakban pedig több olyan terület is bővül majd, amely a termelés indulásához és a stabil működéshez szükséges folyamatokat támogatja. Yeah, our goal is to establish the stable and predictable and operation in Darbasin, and to attracting the professional who living in the Darbasin and this region want to work with us for the technical driving company with our international background. And we will talk about this shortly, but firstly, as you can see, this the result in 2025. Célunk az, hogy Debrecenben stabil, kiszámítható működést alakítsunk ki, és ehhez olyan szakembereket vonjunk be, akik a régióban élnek, és szeretnének egy technológiailag élenjáró, nemzetközi háttérrel rendelkező vállalatnál dolgozni. Erről rövidesen, részletesebben is fogunk beszélni, először azonban lássuk a 2025-ös eredményeket. As you can see in the left side, there are the four segments from the EVE. First, the pouch, largest cylinder cell, prismatic LFP cell, and prismatic NCM cell. And that's the segment in global market. Ennek a diának a bal oldalán láthatók azok a legfontosabb termékcsoportok, amelyeknek a gyártásával foglalkozik az EV Energy. Ezek a bizonyos tokos cellák, illetve nagyméretű hengeres cellák, akkumulátorcellák természetesen, prizmatikus LFP cellák, illetve prizmatikus NCM cellák. Yeah, as you can see, the right side, that's our the high performance in last year, 2025. For example, significant proportion of the electric truck on the top two globally, and where the road used the EVE technology. Jobb oldalon pedig szintén néhány eredményt emeltünk ki, többek között büszkék vagyunk arra, hogy globálisan második helyet értünk el a közepes és nagyméretű tehergépkocsik akkumulátorjainak installálása területén. In passenger vehicle, the business, we are the top 5 with the numbers power EVE battery installation in China. Yesterday I got the global market, the information, we reached the 8th of the global market. Ami pedig a személyautó piacát illeti, ott pedig a top 5 szereplő között vagyunk Kína tekintetében, globálisan pedig a 8 legnagyobb cég között. This position means we will install our EVE battery in the passenger market in globally roughly the 90,000 vehicle, as you can see roughly the 88,397 vehicle, roughly the 90,000. Ez személygépkocsi tekintetében majdnem 90 000 gépkocsit jelentett, látszik a pontos szám, 88.397 egész pontosan. And that this figure not just about volume, but we also about the reliable safety
industry neutrality, and is the prices on this base EVE present in Europe and in Hungary will be built. Mindezen számok azonban nem csupán a volumenről szólnak, hanem a megbízhatóságról, biztonságról, az ipari érettségről, kiforrottságról is, és pontosan erre az alapra épül az európai, illetve magyarországi jelenléte is. This slide, as you can see, there are the three manufacturer the location out of the China mainland. Ezen az ábrán, ezen a dián látható az a 3 Kínán kívüli gyártó lokációnk, gyártó üzemünk, amellyel jelenleg rendelkezünk. This deliver one signal, our strategy regional behind each this location. In addition, Malaysia and USA, Hungary and specific the 10% is our strategy important for us. Tehát az Egyesült Államokban, Magyarországon, illetve Malajziában, és ezek közül a Magyarország egy igen jelentős stratégiai fontossággal bíró helyszín. Not only is the new plant being building here, but even European manufacturer and the service center is the impeller established. Itt Debrecenben nem csupán egy gyártóüzem épül, hanem az EVE európai gyártási és kiszolgálási központja is itt jön létre. This decision was motivated by the pragmatic and European automotive industry and the skilled workforce and the industrial infrastructure and the opportunity for the long-term collaboration together. Ezt a döntést az európai autógyártók, autóipar közelsége, a képzett munkaerő rendelkezésre állása, illetve az ipari infrastruktúra és a hosszú távú együttműködési lehetőségek indokolták. EVE goal is the manufacturer, various customer and the business partner are local and we are long-term stable and sustainable operation and can be ensured. Az EVE célja az, hogy ott gyártson, ahol vevői, illetve partnerei megtalálhatók, és ahol hosszú távon stabil, fenntartható működést tud biztosítani. And as you can see, our revenue grows in the past 20 years. Look at this EVE long-term development. As you can see, in 2009, all of the revenue is roughly $30 million. Ezen a dián látható a cég árbevételének alakulása 2009-től 2024-jel lezárul. A 2009-ben, ahogy láthatják, mindössze $30 millió volt az árbevétele. Yeah, definitely, as you can see, in 2024, before the last year, we already reached roughly the 70,000, and this year we already exceed $80,000 million. Yes. Idei évre, illetve most a 2024-es a legutóbbi rendelkezésre álló pontos statisztikai adat, 2024-ben már 6 milliárd 763 millió dollárról beszéltünk, 2025-ben ez még tovább nőtt, és 8000 millió dollár, tehát 8 milliárd dollár körüli árbevételt prognosztizálnak. Yes, as you can see, in the past 20 years, we already increased 200 times. Tehát mintegy 200-szoros növekedést értünk el ez alatt a néhány év alatt. This rely on our sustainable structural growth and driving by technical development, new market, and a long-term relationship with our business partner. Ez egy tartós, strukturális növekedés, amely mögött technológiai fejlesztések, új piacok, illetve hosszú távú partneri együttműködések találhatók. What's the goal for our EV battery? We are achieving the growth with the safety, technology, and reliable quality, and sustainable and protect the environment. That's the foundation. Ráadásul ezt a növekedést biztonságos technológiával, megbízható minőséggel és hosszú távon fenntartható üzleti modellel valósítják meg, ezt tehát a fundamentumai a működésünknek. The EVE in Europe, as you can see this slide, the first location in Germany, there are the 6 deliver VMI hub, which means we can provide a comprehensive energy solution, and which means why we select the first location in Germany, we would like close with our luxury and the customer. Az EVE csoport európai jelenlétéről szól ez a következő ábra, amit azt láthatják, a németországi üzemben gyártják az úgynevezett VMI központokat, alkatrészeket, amelyek átfogó energiai megoldást nyújtanak mintegy 500 vevők számára Európa szerte. And the second, as you can see, EVE
Power Hungary is the, as mentioned earlier, is the first overseas factory of the EVE out of the China mainland and produced, as you know from the public media, we will produce the 64 series cylinder round shell and cylinder shell to our distinguished customer BMW. A második soron látható a magyarországi üzem, amelyre most elsősorban fókuszálunk. Ez volt az első Kínán kívüli gyártóüzeme a cégcsoportnak, és itt fogják gyártani az úgynevezett 46-os sorozatba tartozó hengeres alapú akkumulátorcellákat kifejezetten a BMW számára. Yeah, the last our EV CLS, which means the provide the technical support our competitors in the France is the ACC which is the French the battery company. We would like to provide our technical to support them to stable produce the battery. A harmadik soron pedig az EV CLS France nevű cég látható, amely technikai támogatást nyújt a cég számára. This is our EVE Hungary, as you can see. The first picture is the latest progress of our construction. And that, as you know, our is more extremely close with the BMW group, only the one row. Mindezt képekben is szerettük volna bemutatni. Az első részén bal oldalon látható a debreceni üzem, amely az abszolút szomszédságában helyezkedik el a BMW gyárnak. And as you mentioned, we will produce the high technology cylinder cell to BMW, as you can see in the middle picture, which the high technology, which means 30% greater driving range, faster charging, in direct charging, faster charging, and this battery will produce the 900 plus the kilometers CLTC the range, and the 400 range in the 10 minutes will be charged. Ez egy kiemelkedő technológiai színvonalat képviselő termék. Látható ez számokban is, mintegy 30%-kal nagyobb hatótávot tesz lehetővé az elektromos járművek számára, 30%-kal gyorsabb feltöltés mellett. Ez körülbelül olyan 900 km-t is meghaladó hatótávot jelent egyébként, és 10 perc gyors töltés alatt akár 400 km-es hatótávot el lehet érni ezeknek az akkumulátoroknak a segítségével. And after SOP, we will the peak volume of the capacity is 280 GWh annually capacity. Definitely, we will create more than 1,000 vacant job in local and in this region. Definitely, we in parallel discuss with the local government to prepare the R&D development. 280 or 28? 28. 28, okay. Sorry. A harmadik ábrán pedig szintén néhány szám látható még az üzemre vonatkozóan. 28 gigawattórás éves kapacitás lesz majd a teljesítmény, hogyha teljes kapacitással dolgozik. Mintegy 1000 munkahelyet hoznak ezáltal létre, illetve jövőbeli kutatási és fejlesztési projekteket is szeretnének itt Debrecenből megvalósítani. This slide is our EVE Hungary, the project timeline and the remarkable milestone in EVE Hungary, the history. And if we examine the most important milestone of the EVE Hungary project in Debrecen, we can see that the investment did not start over time, but is the result of series years considered the preparation. In the slide 10. Yeah. Skip some parts. Sorry, it's my mistake. Ha pedig megvizsgáljuk az EV Power Hungary Debreceni projektjének legfontosabb mérföldköveit, akkor azt láthatjuk, hogy a beruházás nem egyik napról a másikra indult el, hanem egy több éves tudatos előkészítés előzte ezt meg. Yeah, this project was announced in 2023 and following by the established company and start a collaboration with the University of the Debrecen in 2024. A projekt bejelentésére 2023-ban került sor, ezt követően 24-ben zajlott le a cégalapítás, illetve az együttműködés elindítása a Debreceni Egyetemmel. Yeah, and this was crucial for us because we built a local knowledge and supplied of skilled workers in the long term. As you can see,
the line in the third picture, we stand currently so far we already is allocate more than 60 the local person to study how to manufacture the battery in our China. Mindez számukra kulcsfontosságú volt, hiszen a helyi tudásra és a szakember utánpótlásra hosszú távon is szeretnénk építeni, ahhoz látszik is itt a harmadik képen, már jelenleg is mintegy 60 munkatársunk van a képzés folyamatában, ahol az akkumulátoripar technológiai kérdéseivel ismerkedik a gyártásra felkészülve. Yeah, in the bottom of this line, I would like to emphasize the related necessary permit. In the end of the 2024, we get the IPPC permit obtained. In the April of the 2025, the building permit is obtained. That's very important for us. Az alsó áblasoron pedig az építkezéshez kapcsolódó fontosabb mérföldköveket emeltük ki. 2024 végére megszereztük például a szükséges környezetvédelmi engedélyeket, 2025 áprilisában pedig az építési engedélyt is. Ez egy nagyon fontos mérföldkő volt mindkettő. Yeah, definitely after the permit obtained, our construction commenced in our business professional, the strictly multi-stage official process during the collaboration with the related authority throughout. Mindez természetesen egy szigorú, több lépcsős hatósági folyamatnak, eljárásnak az eredménye, végeredménye volt, amelynek során mindvégig szorosan együttműködtünk az illetékes hatóságokkal, szervekkel. Especially this year, construction will reach the point our main buildings will be walls and roof. From this point on, security part of the work will continue inside of the building. 2025-ben megindult az építkezés is, az idei évben pedig el fog jutni arra a pontra, hogy az összes főépületünk falakat és tetőt kap majd, és innentől kezdve a munkák jelentős része az épületeken belül folytatódik. The internal mechanical and the infrastructure will begin, including power supply, cooling, heating system, and technical unity and special system required for production this year. Megindul majd a belső gépészeti és infrastrukturális kivitelezés, beleértve az energiaellátást, a hűtési-fűtési rendszerek kiépítését, technológiai közműveket, illetve a gyártáshoz szükséges technológia telepítését. We still committed to the local government and the local resident, our customer. Our goal is start our series product in 2027. Célunk, elkötelezettségünk továbbra is az, hogy 2027-re megkezdjük a sorozatgyártást, természetesen figyelembe véve a minőség, illetve a fenntarthatóság szempontjait is. Yeah. With our safety, quality and sustainability in mind, we are not building mobility of the future tomorrow. We are building in today with the right person and in the right place here with you in the Derbyshire. Hisszük és valljuk azt, hogy a jövő mobilitását nem holnap fogjuk létrehozni, hanem már ma, a megfelelő szakemberekkel, a megfelelő helyszínen. Ez konkrétan azt jelenti, hogy itt, önökkel, Debrecenben. Yeah, that's why the information would like to share everyone in order to, we would like to simply on the same table and future like the create our future in Derbyshire and overcome all the obstacles. Ezt szerettem volna tehát megosztani önökkel arra vonatkozóan, hogy hogyan képzeljük el a jövő közös építését itt Debrecen városában. Thanks for your attention, today. Köszönöm szépen a figyelmüket! Köszönjük szépen ügyvezető úr bemutatóját, és azt gondolom, hogy világossá válhatott mindenki számára, hogy valóban nagyszabású és izgalmas fejlesztések tanúi lehetünk itt Debrecenben. És ezekhez a fejlesztésekhez természetesen elengedhetetlen egy jól képzett, szorgalmas, kiváló csapat. Ehhez pedig természetesen elengedhetetlen egy hatékony toborzási munka, aminek a részleteiről fogunk a következőkben hallani. Felkérem Tom Rong urat, az EV Energy HR igazgatóját, hogy számoljon be arról a toborzási kampányról, amelyet rövidesen elindít az EV. Dear guests, I would like to welcome you all. Today is an extremely important day for us. Kedves vendégeink, én is csatlakoznék az előttem szólókhoz abban, hogy szeretettel köszöntöm Önöket. Rendkívül fontos számunkra ez a mai nap, ahogy ez már elhangzott. In the coming weeks, we will not only be advertising jobs,
but also working together to build the future of electromobility and Debrecen. A következő hetekben ugyanis nem csak állásokat fogunk meghirdetni, hanem együtt fogjuk továbbépíteni az elektromobilitás, illetve Debrecen jövőjét. In the first half of the year, we will be launching a large-scale recruitment campaign in Debrecen and the surrounding areas. 2026 első felében megszabású toborzási kampányt indítunk Debrecenben, illetve a régióban. We plan to hire around 400 new employees, relying as much as possible on the domestic labor force. Ezen időszakban mintegy 400 munkavállalót tervezünk felvenni, a lehető legnagyobb mértékben a hazai magyarországi munkaerőre támaszkodva. It is a priority for us, for our company, to recruit the workforce needed to support our expanding capacities, primarily from the city and its surrounding towns. Vállalatunk számára kiemelkedően fontos cél, hogy a bővülő kapacitásokhoz szükséges munkaerőt döntően a városból, illetve a környező régióbeli településekről vonjuk be. So specifically, who are we looking for? During the expansion, we are looking for technicians, engineers, and support staff who wants to work in an international environment and are open to long-term professional development. Kiket is keresünk, tehát merülhet fel a kérdés. Ennek az első szakaszbeli bővítésnek a során olyan technikusokat, mérnököket, illetve támogató munkatársakat keresünk, akik nemzetközi színvonalú környezetben szeretnének dolgozni és nyitottak a hosszú távú fejlődésre. In the first half of the year, the focus will be on production-related technician positions, and in the second half of the year, on engineering positions. Az év első felében a termeléshez kapcsolódó technikusi pozíciók lesznek fókuszban, az év második felében pedig a mérnöki pozíciók. The transfer of knowledge to production-related technicians, engineers, and managers will take place in China as part of an educational project before test production. A termeléshez szükséges tudás átadása a technikusok, illetve a mérnökök és a vezetők számára a tesztgyártás megelőzően Kínában fog majd sorra kerülni egy oktatási projekt keretein belül. In addition, recruitment for white-collar office position is ongoing. For example, in the areas of HR, law, and finance. Emellett a fehérgalléros irodai munkavállalók toborzása is beindul majd, folyamatosan történik majd, például HR, jogi terület, pénzügyi terület kapcsán. There are also special positions for which there is a new demand in the region, making it difficult to find professionals. Vannak olyan speciális területek, pozíciók is, amelyek iránti igény viszonylag új még ebben a régióban. Nem egyszerű ezeket sokszor megtalálni. Such as Chinese interpreters or employees with experience in the battery industry. Csak két példát említsek, például kínai tolmácsot találni, viszonylag nehéz jelenleg, illetve olyan munkavállalókat, akiknek már van tapasztalata az akkumulátoripar területén. Of course, for these positions, everyone can apply on our career page, which can be found at career.evepower.hu. Jelentkezni a karrier oldalunkon keresztül lehet, amelynek címe career.evepower.hu. Our advertisements are available on Profession, CV Online, and LinkedIn. Hirdetéseink elérhetők a profession.hu-n, a LinkedIn-en, illetve a CV Online honlapokon. We place the greatest emphasis on online advertising in our recruitment campaign, but we will also be present at several job fairs and career orientation days in Debrecen and surrounding region. Leginkább az online hirdetésekre helyezzük majd a hangsúlyt a toborzási kampányban, azonban Debrecenben és a régióban számos állásbörzén is jelen kívánunk lenni, pályaorientációs napokon szintén megtalálhatóak leszünk. In addition, we have already held lectures for engineering students at the Faculty of Engineering of the University of Debrecen. And we would like to continue this year and extend
to vocational training as well. Ezen kívül tartottunk már előadást, órát a Debreceni Egyetem műszaki karán, mérnök hallgatóknak, és ezt idén szeretnénk egyrészt folytatni, másrészt kiterjeszteni a szakképzésre is. There is already significant interest in our positions, and every day we are approached by potential employees from the region who wants to gain experience in the battery industry. Már most is jelentős érdeklődés van a megnyíló pozíciók iránt. Nap mint nap keresnek minket olyan potenciális munkavállalók, akik a régióból érkezők és szeretnének tapasztalatot szerezni az akkumulátoriparban. Our company currently has 165 employees, and the ratio of blue collar to white collar workers is around 80 to 20% now, and will remain so in the future. Cégünknek jelenleg 165 munkavállalója van, és a kék és fehér galérosok aránya olyan 80-20% között van jelenleg is, illetve a jövőre vonatkozóan is ez az arány a tervezet. So I encourage everyone interested in to apply with confidence. If you have any questions, we are happy to help. Biztatom az érdeklődőket, hogy jelentkezzenek, forduljanak hozzánk bizalommal, ha pedig bármiféle kérdésük van, akkor is szívesen állunk rendelkezésre. If you want to see the results of your work on the roads, you've come to the right place. Let's continue to build the future of electromobility and Debrecen. Aki szeretné a munkája, a végeredményét az utakon is viszont látni, annak mindenképpen nálunk jó helye van, köztünk van a helye. Építsük tovább is együtt az elektromobilitást, illetve Debrecen jövőjét. Thank you for your attention. Köszönöm a figyelmüket. Köszönjük szépen igazgató úrnak a beszámolót, és sokat hallhattunk már arról, hogy szó szerint értve is építkezik az EV Debrecenben, de átvitt értelemben is igaz ez a szó, hiszen folyamatosan építi a társadalmi kapcsolatait, egyre aktívabb szereplője a közösségének. A következő percekben erről fogunk hallani, kicsit többet fogunk megtudni arról, hogy milyen oktatási együttműködéseket, kamarai együttműködéseket indított a cég, illetve mit tervez a jövőben, és milyen tervei vannak a társadalmi felelősségvállalást illetően. Erről dr. Kovács Ádámot fogjuk hallani, az EV Power Hungary közkapcsolatokért felelős vezetőjét. Köszönöm szépen. Először is szeretném megköszönni a sajtómunkatársainak, hogy elfogadták meghívásunkat. Önök képezik azt a hiteles hidat a lakosság irányába, amire számunkra nagy szükség van, hogy a céljainkat, a döntéseinket, illetve az eredményeinket, azokat kontextusban helyezve, valós képet adva a vállalat tevékenységéről jussanak el a különböző helyi közösségekhez. Meggyőződésünk az, hogy a felelős vállalati működés az már nem csak gazdasági teljesítményt jelent, hanem egy nyílt és átlátható kommunikációt is. Az ügyvezető úr jól bemutatta, hogy milyen szempontból volt mérföldkő 2025. Így utolsó megszólalóként én pedig elmutatom, hogy mi ennek az egész sajtótájékoztatónak a fő kontextusa. Az, hogy most ért oda az EV, hogy mind az európai, mind a magyarországi jelenléte ma már nem csak munkahelyeket teremt, hanem egy hosszú távú jövőképet tud biztosítani a helyi fiataloknak. Ehhez pedig bővítenünk kell az együttműködéseinket, és erről fog szólni a 2026-os év. Azt tudniuk kell, hogy bár az EV Energy az egy 33 000 fős cég, de alapvetően egy családi vállalkozás, ezzel a szemlélettel, tehát itt nem negyedéves döntéshozatalokban gondolkodnak, hanem évtizedekre előre szóló döntések születnek, és a közösségekhez, a munkavállalókhoz való viszonyulása is a cégnek tükröződik ez a fajta értékközösség, amit egy családi vállalkozás jelent. Tehát 2026 a partnerség éve lesz, olyan hosszú távú együttműködéseket fogunk kialakítani a régióban, amelyek egyszerre teremtenek gazdasági értéket, kézzelfogható hasznot a helyi közösségnek és biztos életpályát a fiataloknak.
Nagyon röviden arról, hogy a 2025-ös aktivitásunk az miről szólt, arról, hogy feltérképezzük azokat a társadalmi felelősségvállalás szempontjából fontos aktivitásokat, amelyek illeszkednek a vállalat profiljába, ezért elsősorban oktatási, kulturális együttműködéseket, illetve karitatív tevékenységet folytatott a vállalat. Részt vettünk a reptéri futáson, támogattuk a karitatív testület munkáját, vagy éppen a józsai óvodákba vittünk ajándékot, egy szerte ágazó tevékenységet végzünk ezen a területen. A célunk az, hogy a BMW partnereként jó példával szolgáljunk a társadalmi felelősségvállalás területén a többi cég számára is. És hogyan kívánjuk ezeket a céljainkat elérni. Ahogy itt Tomtól elhangzott, egy nagyon jó tapasztalataink vannak egyébként a toborzás területén. Az a jelenlegi létszám, ami itt elhangzott, annak 93%-a az egyébként magyar munkaerő, tehát továbbra is abban elkötelezett a cég, hogy magyar munkaerőt alkalmazzon, azonban azok a mérnökök és technikusok, akiket keresünk, azok nem teremnek minden pokorban. Nyilvánvalóan most ezekkel a toborzási kampányokkal a szükséges létszámot fel tudjuk tölteni, viszont itt évtizedekre előre kell gondolkodni, ezért alakítjuk ki azokat az oktatási együttműködéseket elsősorban a Debreceni Szakképzési Centrummal, másrészt pedig a Debreceni Egyetemnek 4 karával, egyrészt a műszaki karral, a természettudományi karral, az informatikai karral, illetve a gazdaságtudományi karral, hogy hosszú távon is rendelkezésre álljon a megfelelően képzett munkaerő. Ehhez mi azokat az erőforrásokat, amelyekre az egyetemnek szüksége van, biztosítjuk. Legyen szó arról, hogy oktatókat biztosítsunk, legyen szó arról, hogy eszközöket biztosítsunk hozzá. Ugye ezeknek az együttműködéseknek a tartalmáról egyébként a Debreceni Egyetem karaival majd külön-külön is be fogunk számolni. Ugyanakkor nem csak a munkavállalók számát szeretnénk, vagy a magyar munkavállalókat helyzetbe hozni, hanem a magyar vállalkozásokat is, hogy az a beszállítói lánc, ami egy ilyen globális multinacionális cég köré épül, az minél inkább lokális legyen. Ennek érdekében együttműködést alakítunk ki a Kereskedelmi és Iparkamarával, valamint a Vállalkozók Országos Szövetségével. Ezekben az ő támogatásukra számítunk. Nyilvánvalóan együttműködünk az RDC-vel is, aki rendszeresen szervez beszállítói fórumokat, annak érdekében, hogy feltérképezzük a helyi gazdaságban rejlő lehetőségeket. Csatlakozunk a hazai szervezetekhez, amelyek érdekképviseleti tevékenységet látnak el, hogy becsatornázzuk egyrészt a mi piaci tapasztalatainkat is, illetve egy hosszú távú támogatási programot fogunk kialakítani a Debreceni Karitatív Testülettel, illetve a hozzá kapcsolódó tagszervezetekkel. Ezen túlmenően továbbra is folytatni fogjuk azokat a sportrendezvényeknek a támogatását, kulturális eseményeknek a támogatását, amit a tavalyi évben elkezdtünk. Elkötelezettek vagyunk a környezetvédelem támogatása mellett. Ugye ez megjelenik a mi környezethasználati engedélyünkben is, az IVI volt az első, aki a környezethasználati engedélyében elkötelezte magát a szürkevíz használata mellett. Megújuló energiát használunk a gyártási folyamatban, ugyanakkor látjuk és tiszteletben tartjuk azt, hogy vannak bizonyos szakmai, illetve civil aggodalmak bármilyen ipari beruházással, így az akkumulátorgyártással kapcsolatban is. Ugyanakkor azt hangsúlyozni szeretnénk, hogy az akkumulátorgyártás az a modern ipari termelésnek és értékláncnak egy nagyon fontos eleme, és ebben minden, tehát a legszigorúbb jogi és környezetvédelmi előírásoknak megfelelünk, sőt, sokszor ezeken túlmutató technológiát alkalmazunk, legyen szó mondjuk adott esetben mondjuk a víztisztításról. De meggyőződésünk az, hogy ezeket az aggodalmakat kizárólag egy nyílt és transzparens kommunikációval lehet elosztatni,
ezért már a gyár építésének szakaszában ki fogjuk nyitni a gyár területét, és szervezett túrákkal meg lehet ismerni egyébként magát a vállalatot, a vállalat működését, és az itt építendő üzemnek a paramétereit gyakorlatilag első kézből lehet megismerni, hogy mit fogunk itt gyártani, bár mondjuk egy mintát hoztam ide az asztalra, hogy önök is megtekintsék, hogy hogyan néz ki mondjuk egy akkumulátor cella, majd később körbeadom, de hogy a lakosság lássa azt, hogy itt a világon semmi olyan dolog nem történik, ami aggodalomra adna okot, és minden ilyen felvetésre nagyon szívesen választ adunk, illetve első kézből mutatjuk majd be a lakosságnak. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen a tájékoztatást, és ahogy említettem, még a rendezvényünk elején idősebbek emlékezhetnek rá, hogy most lesz lehetőség a kérdések megfogalmazására, illetve aki majd egyéni interjúban gondolkodik, őt is természetesen szeretettel várjuk, ennél a viszonylag jól látható sajtófalnál fogjuk az egyéni interjúkat fölvenni, és amire Kovács Ádám úr utalt, lehet, hogy messziről esetleg üdítős lakonnak tűnt, de közelről nézve valami egészen más, nyugodtan kézbe lehet venni, ez az a bizonyos hengeres cella, amelyet itt fognak Debrecenben gyártani. Úgyhogy akkor át is adom a szót, akinek kérdése van, bátran jelezze, és akkor megválaszolja az illetékes. Domi Magik vagyok a Világgazdaságtól. Tudhatunk-e esetleg valamit arról, hogy hogyan hatnak azok a meglehetősen hektikus változások, amik a világpiacon tapasztalhatók az elektromos autógyártás körül? Ugye talán nem sikerült oly mértékben ezt felpörgetni, mint ahogy ezt bárki is itt Magyarországon is várta volna. Hogyan hatnak ezek a cégnek a jövőképére, illetve hát stratégiájára? So, journalist from the journal Világgazdaság. Question is, how do the hectic changes in the global battery and electromobility market affect your strategy, your image of the future? Perhaps the development of this segment of the industry was not quite as quick as anticipated a few years ago. How do you see the impact of those changes? Please let me respond to this question. If we have a clear the strategy in the global market, first, as we mentioned in my presentation, technical driving. What's the meaning? The technical driving. We would like close the communicate and approach our primary customers such as BMW, Daimler, Volkswagen, through the development of our future the battery. The second, as we mentioned, Let me translate. yes, thank you. Tehát nyilván mi egy globális piacon igyekszünk működni, globális szereplőket kiszolgálva a termékeinkkel, ezek közül megemlítette azt a három jelentős magyarországi autógyártót, a BMW-t, a Daimler-t, illetve a Volkswagen is elhozott? Yeah. Volkswagen csak nincs ugye Magyarországon, de jelentős gyártó ennek ellenére. Tehát az ő szükségleteiket igyekeznek elsősorban kielégíteni. Vagy valami fontosabb lehet? Nem volt teljesen. The second, why we would like collaborate with our segment the customer, as we mentioned. Why we Yeah, collaborate? yeah. Miért igyekszünk együttműködni ezekkel a globális szereplőkkel? All of them can coach us and let us focus on the ESG, the topic of sustainability. Could you a bit slower, please? But yeah, our luxury customer would like to enlighten us and coaching us focus on the ESG topic. ESG and SCR. Ezek a nagy presztízsű vevőink nagy hangsúlyt fektetnek a fenntarthatósági céloknak való megfelelésnek is, megfelelésre is. Sustainability, high quality, high performance. That's the foundation, the request from our customer. Alapvető elvárás számunkra a magas kiemelkedő minőség, a teljesítménybeli mutatóknak a kiemelkedő voltak. Plus, our founder is an engineer. A mi cégünk alapítója maga is mérnök. Yeah, who is the technical driving the person? Who is the technical Driving the person, orientation person. Gyakorlatilag ő egy technikai beállítottságú, ezáltal motivált erre
nagy gondot fordító személy. Yeah, so he has a slogan, empower the world with EVE energy, which means that they would like focus on innovation and supply the sustainable energy and the battery to the market. Can you repeat that, please? Yeah, he has Van egy szlogenje, van egy slogan and a strategy, empowerment the world with EVE energy. Empowering the world with EVE energy, energy. tehát a világnak energiát adunk gyakorlatilag, az EVE energy küldetése az, hogy energiával lássa a világot, energizálja azt. Yeah, so which means that we have as you can see the revenue development. That's the reason we have the rapid development with our high Ez áll technology. a hátterében annak a kiemelkedő árbevétel növekedésnek, amit az ábrán is bemutattak. Yeah, that's all. Tehát annyival hadd egészítsem ki, hogy és árnyaljam a kérdést. Ugye a tavalyi évben az Európai Unióban és egyébként Magyarországon is 26%-os növekedés volt az elektromos járművek értékesítésében átlagosan, úgyhogy egyébként tudtommal Romániában meg kb. 30%-os visszaesés, tehát ez azt jelenti, hogy azért a nyugat-európai, illetve közép-európai részben elég jó ütemben halad az elektromobilitásban történő átállás. És azt is látni kell, amikor itt az ügyvezető bemutatta a gyártott termékeket, azok nem kizárólag, most természetesen az itteni gyár az elsősorban a BMW kiszolgálására jön létre, de valójában okostelefonokba, rollerekbe, pacemakerekbe, drónokba, rengeteg mindenbe gyártunk egyébként akkumulátorokat, amelyek a mindennapi életünknek a részei. Legyen szó mondjuk akár az otthoni energiatárolásról, ez egy egyre fontosabb terület lesz. A másik pedig a nagyobb kapacitású napelemparkokhoz energiatároló modulokat gyártunk, ezekben például óriási bővülés van, tehát a piac megtalálja azt, ahol ezeket a terméket fel tudja venni, nagyon pozitívak a jövőre a kilátásaink. Ehhez egy picit még kapcsolódva fölvetődik a világban is, de akár Magyarországon is, hogy tehát emberhez hasonló robotok gyártása is felfuthat a közeljövőben, nem túl távoli jövőben. Palkovics miniszter úr, vagy volt miniszter úr is célzott erre, hogy ebbe a piacra esetleg célszerű bekapcsolódni, hogy nyilván akkor ez a típusú akkumulátorgyártás is érdekli őket, illetve hogy valóban perspektívát látnak-e az ilyen emberszerű robotoknak a gyártásában érdekli őket ez a piac. Another area, just a minor question on the side, is that another field which experiences phenomenal growth is robotics. We see robots all around us, including humanoid types of robots. Our former Minister of Industry, Sopalkovic, addressed this issue recently. And the question is whether you see the same, that robots, maybe android types of humanoid types of robots, which might also need batteries, would be yet another field in which your products could be used. Szerintem ebben a kérdéskörben még nem gondolkodott a cég. Most, hogy a jelenlegi világ hogyan néz ki, az, hogy amit lehet robotizálni, azt robotizálnak, vagy gondolom automatizálnak. Például a celláknak a tárolása is úgy történik, hogy ezeket automata eszközök mozgatják, tehát nem emberek, azért mert a robot, hogyha 2 milliószor kell valamit megmozdítani, ez 2 millió gyára is pontosan ugyanúgy fog hozzájárulni és megmozdítani. I would like to make an additional comment for this the question. Hadd tegyek hozzá valamit még ennek a kérdéshez kapcsolatban. As you can see, our battery is similar to family battery for the toy. Látható ezen az akkumulátor, hogy nagyon hasonlít ahhoz alakján tekintve, amit mondjuk játékokban vagy háztartási eszközökben is már megszokhattunk. Yeah, which means EVE can produce a battery for each field. Természetesen az EVE képes mindezen eszközök számára, ezekben való felhasználásra szánt akkumulátorokat is gyártani. If something need a battery. Ha valamihez elem akkumulátor kell, akkor abban jók vagyunk. Akkor a mai nap eredménylistájára ezt is fölírjuk, hogy szerkesztő asszony egy piacirést talált még az EVE számára. This is fine. Just
As an extra point, in fact, to better understand robotics AI area, we do have a subsidiary company in China, which is focused on the research on robotic technique and to better produce battery for these area products. Csak kiegészítendő egyébként az EV Energy-nek van egy kínai leányvállalata, Kínában található leányvállalat, amely konkrétan mesterséges intelligenciával, illetve robotikával kapcsolatos fejlesztéseket folytat. Elsősorban az akkumulátorgyártás hatékonyabbá, automatizáltabbá tétele érdekében, tehát ezen a területen is aktívak. Köszönöm. Baranyi Kristóf vagyok a Média Centrum Debrecentől. Ugye az előadás során több ízben is elhangzott, hogy az EV Power szeretné leginkább a hazai munkaerőt foglalkoztatni, és a jó hazai munkaerőt foglalkoztatni, viszont éppen a sok nemzetközi beruházás miatt nagyon nagy a verseny a jó hazai munkaerőért. A korábban elhangzott globális előnyök mellett miért érdemes valakinek mégis az EV Power mellett letenni a voksát? So our journalist from the local media center is asking, we heard that EV Power is concentrating on the local workforce for the most part here in Debrecen. Obviously there's a significant competition for that same workforce because of the large number of investments that took place in the region. So the question is, with all this competition and with the global advantages that you mentioned in connection with your company, what else could be enlisted as reasons for that highly trained or good quality workforce to choose your company as opposed to other companies to work for? Yeah, as I mentioned, definitely we fully respect our competitor in the Debrecen, but we have the different with our competitors with others. First, as you know, in my presentation, EVE firstly delivered the cylinder cell in global. First delivered cylinder cell, round cell in global. For the BMW class. Teljes mértékben tiszteletben tartva a versenytársainkat itt Debrecenben, minden tiszteletünk az övéké, mi azonban sok tekintetben különbözünk tőlük. Például az EV volt az első cég, amely globális méretben ezt a típusú hengeres akkumulátorcellát piacra dobta, nem véletlen, hogy a BMW őket választotta beszállítóként. The second, this, as you mentioned in my presentation, this is the first factory in Europe out of China mainland. Az is nagyon fontos szempont, hogy ez a cég első Kínán kívüli gyáregysége, tehát ennek is van jelentősége nyilván. It's such our first baby in family. We need to deliver all the effort and take care this the factory. Ez azt is jelenti, hogy ez olyan, mint az ő elsőszülött gyermekük, amire nagyon oda fognak figyelni, nagyon fontos számukra, hogy itt minden a lehető legjobban működjön. It's not only the investment, it's our second hometown of China mainland. Nem egyszerűen csak egy külföldi befektetés vagy beruházás, ez számukra ez tulajdonképpen egy második otthon nekik Kínán kívül itt Debrecenben, úgy tekintenek a városra. Yeah, that's my perspective to think about our investment in Hungary. Tehát ő személy szerint így vélekedik, így gondolkodik erről a debreceni beruházásról. Yeah, that's. Do you have any comment? Köszönöm a lehetőséget, Szabó Zsolt László vagyok, a Magyar Hang újságírója, és az Ádámtól hallottakhoz kapcsolódna a kérdésem, ugye említette, hogy a nyitottságot képviselik, és ehhez kapcsolódna a kérdésem, ugye, hogy el fog készülni majd ez a szürke vízrendszer, amelyhez elsőként ugye csatlakozott az EV is, és hogy amikor megkezdül, egyrészt jól értem, hogy akkor 27 elején már el fog kezdődni a sorozatgyártás, másodszorban pedig, hogy mikortól fogja tudni használni ezt a szürke vizet a gyár, illetve onnantól kezdve, hogy használja, milyen arányban oszlik meg a szürke víz, illetve a felszíni víz használata az üzemben. Follow-up question, especially to Adam's talk, who talked about the openness of the company as well as the fact that they were among the first, or they were actually the first in the city to commit to the use of grey water in their technological processes.
question would concern whether he understood correctly that that would also happen from 27, from early 27 when production starts, when serial production starts. And when the use of grey water starts, what would be the proportion of the use of grey water versus surface waters or other types of waters? Igen, itt a megértést segítendő, a tömeggyártani nem lehet kizárólag használatban vételi engedély birtokában, ami majd a 2027-es évben valamikor történik meg, de inkább a közepe és a vége között, ez semmiképpen nem az elején. To understand everything, to make sure that everything is understood correctly, the mass production, the serious production can only happen in the possession of the utilization or site permit. And that's not going to be any time before the beginning, but maybe it's even a little bit later in the year of 2027. A szürkevíz hálózat kiépítését ugye az önkormányzat végzi, ez a mi ismereteink szerint egy folyamatban lévő beruházás. The construction of the grey water system is the responsibility or the undertaking of the local municipal government. To our knowledge and understanding, this is a project which is ongoing, it's already happening. És ez 2026 végére várható. It is expected to be completed by the end of 26. De amikor egy ideális működést feltételezünk, tehát hogy minden infrastruktúra odaért a gyárterülethez, akkor alapvetően a beérkező vízfelhasználásnak a 95%-a az gyakorlatilag a hűtést szolgálja, és a maradék 5% az, ami alapvetően ugye jogszabály szerint is, nem tudom, a mosdóknak a használatához és társai, amihez egyébként felszíni vizet veszünk igénybe. Tehát amit itt fontos leszögezni, hogy sem az ideiglenes működésnél, sem pedig a végleges működés kapcsán felszín alatti vizet nem használ a gyár. So in the ideal operating conditions, 95% of the water consumption of the company would be from grey water, which is predominantly used for cooling purposes. Obviously, there's also about 5% which is used in bathrooms, lavatories, and other purposes. But actually, it's not going to be any groundwater base affected by the operations of the company at all. És ismereteim szerint a mi gyárunk fogja alkalmazni a legmodernebb, tehát az RO technológiájú víztisztító RO, igen. So to my knowledge, it is our company that will be the first to use the so-called RO technology for grey water use. Nem a szürke vízhez kapcsolódik, hanem a saját szennyvíz kibocsátásának a tisztításához. It's not for grey water use, but it's for the cleaning of our own water. De ez az elérhető legmodernebb és legdrágább technológia. Available highest state-of-the-art technology that's available. Köszönöm szépen. Igen, Kovács Ádám most említette, bocsánat, Nagy Sándor vagyok Debrecennél, hogy a vízszűrő ugye a legmodernebb lesz. Viszont ha a gyár felé tekintünk, akkor mindenki a kéményeket látja, hogy ott mennyire lesz modernebb még esetleg a szűrő, mennyire tudják csökkenteni ezt a károsanyaag kibocsátást. Illetve az utóbbi 2 tüzet információink szerint a BMW-nél akkumulátorok okozták januárban és novemberben. Hogyan próbálja az Eve Power biztonságosabbá tenni az akkumulátorokat, hiszen a többség azért is tart az autótól, az elektromos autótól, mert könnyen borul. Second question would be also, to our knowledge, 2 cases of fire at the BMW plant were both related in November last year and January of this year to the energy module in the plant. What does EV do in order to make batteries safer because of this risk of fire? Én olvastam a BMW-nek mind a 2 közleményét, egyikben sem olvastam akkumulátorban. Azt tudom, hogy a gyárban történt tűzeset, de ott mindennek a részleteit nem tudjuk, ez kizárólag, hogy a BMW. De akkor kezdem a második kérdésnek a megválaszolásával. Ugye itt egy gyakorlatilag 1 kilométer hosszú gyártósorról beszélünk.
ami olyan automatikával van ellátva, tehát megszakító berendezésekkel, hőkamerával, olyan optikai érzékelőkkel, amelyek folyamatosan figyelik a gyártásnak minden paraméterét, és ahol hiba keletkezhetne, ott automatikusan beavatkoznak. It is equipped with sensors, heat sensors, optical sensors, and interrupting devices that continuously monitor the production process and stops it whenever any irregularity is experienced and interferes or intervenes with the process. És a normál körülmények között egyébként, hogy nem éri fizikai behatás az akkumulátorokat, akkor nem történik velük semmi. Under normal circumstances, when there is no physical impact on the batteries, there shouldn't be any resulting consequence. Ezért ahol probléma merülhet fel, az alapvetően a tárolásnak a kérdésköre. Mi ezért fogunk automata tárolósorokat alkalmazni. Ahogy mondtam, hogy ha odahoz 2 milliószor kell hozzányúlni, akkor az mindig ugyanabban a metodikában fog a robotok által történni. Where problems may potentially arise in connection with batteries is on the one hand storage, and this is why we're going to use the automated storage system so that the very precise regulated operations will take place 2 million times without any potential human error. Ami szignifikánsan csökkenti az ilyen tűzeseteknek egyébként a kialakulását, durván egyébként ilyen 80-90%-kal, az az, hogy ezek az akkumulátorok csak 30%-os töltöttségre vannak töltve. Ez megkönnyíti egyébként a szállítást is. What can also significantly reduce this risk is that the battery is produced are only charged to about 30% capacity, which of course is very useful for both the transportation, which is generally safety. De nyilván minden létező esetőségre fel kell készülni, tehát ugyanúgy, ahogy a BMW-nél nálunk is van létesítményi tűzoltóság, akik be tudnak avatkozni az ilyen esetekben, hogy az akkumulátorcellák elkülönítetten vannak tárolva, ami szintén azt eredményezi, hogyha bárhol lenne, hogy ez nem klasszikus értelemben égnek, hanem füstölni kezdenek, akkor ezeket ugye elkülönítik és olyan boxokba helyezik, ahol lemerítik tulajdonképpen, és így nem tud belőle hőhatás keletkezni. But we must obviously be prepared for all sorts of contingencies, which is the reason why, similar to BMW, we have our own on-site fire department at the facility. The cells, the battery cells are also stored separately. Obviously, it's not even fires that we talk about in such cases, just smoke being generated and heat is being discharged, but the technology that we have on site for the storage is such that these cells are immediately discharged and any potential harmful substances are therefore prevented from being emitted. Tehát mind a fizikai biztonság, mind a kollégáknak a képzettsége, mind a létesítmény tűzoltóság, a sprinklerrendszer, tehát a logikai biztonság, tehát az eljárások is ezt garantálják, hogy ne történjen ilyen eset. So both the physical safety, the training that our colleagues receive, the sprinkler system that we have installed, the fire department, which is on site, these are all safeguards that are designed to prevent any such contingencies. Egyébként itt utalt az ügyvezető Dr. Léura, a cég tulajdonosára, aki mérnökként 39 éve foglalkozik akkumulátor kutatással. Ő számára és egyébként a cég minden dokumentuma is azzal kezdődik, hogy számunkra a biztonság az első, és ennek a mindenféle megteremtése, legyen szó egyébként akár az irodai környezetről, akár a gyártási környezetről, tehát ez a nulladik pont, hogy innen indulunk, és csak utána következik bármilyen más szempont figyelembevétele. You referred to the founder, the engineer founder, Dr. Lev, I think was the name, who devoted 39 years so far to battery research, and every document produced and related to him starts with the phrase safety is foremost concern. So this is really step number 0, not only in connection with batteries but in office jobs as well. So it's an overall priority for the company as a whole. Do you want to comment? And in order to simply understand, we can compare with the fuel tank and the battery cell. Egy egyszerű összehasonlítás kedvéért tessük össze mondjuk az akkumulátorokat egy teletank, egy benzintankkal, egy tele üzemanyag tartállyal. The subcontractor provided fuel tank is empty to the car maker. Kicsit
the supplier provide empty fuel tank to the OEM or the car maker. Hasonlóképpen nyilván az üzemanyagtartályokat is üres állapotban szállítják le a beépítésre az autógyárakba. Yeah, battery is a simple understand similar to the fuel tank with the oil to the delivery. With the oil. With the similar, which means with the energy. Egy picit hasonló ez a helyzet, tehát nem teljesen üresen, de gyakorlatilag mint egy kis olaj lenne az alján, úgy szállítják le. So which means from the battery company, we concentrate, deliver and produce with the energy, how to say, power chain and the fuel tank, similar to the fuel tank with the oil. Hasonlóképpen kell ezt elképzelni, tehát mi is tulajdonképpen, mint hogyha üzemanyagtartályokat gyártanánk, így kell elképzelni az akkumulátort, amit mi termékként szállítunk, és ez beépítéseként kerül a rendszerbe. Yeah, definitely. The cruising is very simple, I understand. If the twist the fuel tank and the distillery fuel tank happen to fire, similar to the battery. És hasonlóképpen egy üzemanyagtartályhoz, hogyha ezt valamilyen külső fizikai behatás éri, akkor előfordulhatnak problémák. Ugyanez mutató valamilyen szinten el, csak a akkumulátorokról. So which means for the manufacturer and the provider, they would like to concentrate the manufacture process to be safe, deliver to safe, assembly to the safe. Akkumulátorgyártónak a gyártási folyamat biztonságát kell maximalizálnunk, és egy biztonságos terméket átadnunk az autógyártónak. Which means the fuel tank and battery we have the same situation similar, don't worry. Tulajdonképpen legyen akár szó üzemanyagtartályról vagy akkumulátorról, hasonlóan gondolkozhatunk erről. Ami pedig az első kérdést illeti, ott ugye ami a kibocsátásra vonatkozott, itt ugye a legtöbb kérdés az ugye az NMP nevű oldószerhez kapcsolódik. Amit azért tudni kell, hogy egyébként néhány éve a hajfestékeknek egy aktív hatóanyaga volt, másik oldalon pedig a legnagyobb felhasználója egyébként az agrárium, ezért találnak olyan helyeken is NMP-t, ahol akkumulátorgyár még csak gondolatban sem létezett. De ettől függetlenül ez egy nagyon értékes alapanyag, aminek a gyártási folyamat során mi a 99%-át visszanyerjük, tehát 1% keletkezik olyan, ami egyfajta gyártási veszteség. This is a very valuable substance that we use, and we actually recover 99% of it in the manufacturing process. Approximately 1% is kind of process manufacturing loss. És a Hungrán hálózat tagját képező Bajy Zoltán Kutatóegyetemmel kötöttünk most egy olyan együttműködési megállapodást, azt hiszem a 2024-es évnek volt egy magyar szabadalma, mert a normál esetben ez úgy néz ki, hogy azt a levegőt, ugye, amit ebből a térből elszívnak, azt átvezetik egy vízfüggönyön, ahol lecsapódik egyébként a vízben ez az NMP, és jelenleg kémiai anyagokkal semlegesítik. A Bajy Zoltán Kutatóközpontnak pedig az a találmánya, hogy tulajdonképpen egy baktériumot tenyésztettek, ami megeszi az NMP-t, és most abban segítkezünk nekik, hogy ezt a laboratóriumi körülmények között igazolt baktériumot fel tudjuk fejleszteni egy ipari méretre, és már Kínában ki tudjuk próbálni az ottani gyárainkba, és hogyha ez igazolja a működését, akkor pedig beépíteni az itteni működésbe. Referring to the research project together with the Hungarian research group about the technology that would include some specific strains of bacteria that would then practically eat any leftover NMP from the extracted air and manufacturing processes. So if this can be scaled up from the laboratory to the industrial settings, then we would, as a next step, take it for testing in China and incorporate it in our processes as well. Tehát a különböző pontforrásokon távozó anyagok, ugye azok egy nagyon hosszú szűrőrendszeren keresztül mennek ki, hogy minimalizált legyen egyébként a környezet terhelés, tehát ugye szennyezés egyáltalán nem történhet, a terhelés pedig a jogszabályi határértékek alatt van sokszorosan egyébként, tehát hogy nem meríti ki egyáltalán a jogszabály adta lehetőségeket sem, hiszen ugye a jogszabály is úgy fogalmaz, hogy az elérhető legjobb technológiát kell alkalmazni,
és mivel ugye mi gyárom 2027-re lesz kész, ugye nyilván az átadás pillanatában, de az az elérhető legjobb technológia lesz egyébként Debrecenben. As far as the point sources of pollution at the plant are concerned, they go through a very long process of filtering. So practically there's very little or no pollution at the end of that processes. They are all well within and below the limits which are prescribed and imposed by the relevant regulations, which by the way prescribe or require the company to use best available technology, which is going to be even 2027 when the serious production starts, it's going to be the best available technology installed. A felhasznált víz az alapvetően ugye ez a tisztított szennyvíz, illetve felszínvíznek a keveréke, ugye ez a szürke víz. Ez alapvetően a hűtési célokat szolgálja, tehát ez az egyetlen dolog, ami el tud párologni, de az viszont semmilyen technológiával nem találkozik, az ugyanúgy működik, mint egyébként bármilyen más üzemben, tehát technológiával nem találkozó, egyszerűen párolog. The used water at the end of the process is practically a mixture of the grey water and then some of the clean water, which is leaving the plant, but it's only used for cooling purposes. It doesn't encounter any technological elements, so if any of that water evaporates, that doesn't constitute any polluting source either. Találkoztam már olyan jelzéssel is, hogy hát a megépült gyáraknál, hogy ugye milyen kémények vannak, és ugye ez pont ellenkezőleg van, az a jó, hogyha egyébként ilyen sok kéményt látnak, mert az azt jelenti egyébként, hogy ezekben történnek meg a szűrések, tehát itt van biztosítva az, hogy egyébként semmi ne jusson ki a környezetbe. What's ironic or contradictory is that often people are appalled by if they see a large number of chimneys, whereas in fact that's always a good sign because that means that there are different filtering processes in place, and actually it's not without any filtering that emissions are emitted. Köszönjük szépen a választ. Van-e még kérdés? Tessék. Köszönöm a lehetőséget, Retelis László vagyok a Civis Hírtől. Nem olyan régen voltunk a másik nagy kínai akkumulátor gyártó cég sajtóeseményén. Ott hangzott el, hogy 2026 tavasza körül ők 2500 munkavállalóval számolnak, ehhez képest tartottak 2025 novemberében 1000 főnél, úgyhogy egyébként már akkor az 1500-at el kellett volna érniük. Tehát szép és dicséretes és támogatandó cél és terv, és én sem mondanék más, mint hogy a régióból szeretnék munkavállalókat toborozni, de a valóság egy picit úgy tűnik, hogy más. Arra volnék kíváncsi, hogy az IVI esetében milyen tervek vannak arra az esetre, hogyha a 2026-os toborzás mégsem teljesen váltja be azokat a reményeket, amik a 2027 év közepi, évelei induláshoz szükségesek legyen, az még csak mondjuk tesztüzem. So László Venkovics. László Ratalics. Ratalics from Finnish local news portal. They were at the press event of the other major Chinese battery manufacturer in the city, and they heard that by 2026, the spring of 2026, they hope to have 2,500 employees also. Actually, also from the region. Whereas in fact by 25 their headcount was only around 1,000, whereas it should have been 1,500, 1,500 by that time. So obviously it's a very commendable aim that you want to recruit primarily from the city and from the region. But the question remains, what happens if those targets are not met, if you're not able to find a locally sourced workforce, and yet by 2027 you want to launch production as originally planned. So what are your plans for such a situation? Itt én annyival kezdeném, hogy és lehet itt jön ki ez a fajta különbség, amikor a Tommal egyeztettük ennek a kampánynak a részleteit, hogy pontosan akkor milyen felületeken és hova jelenjünk meg, akkor jelezte egyébként, hogy már olyan mennyiségben is állnak rendelkezésre önéletrajzok nálunk, tehát akik nálunk akarnak dolgozni, hogy jelenleg azok, a rekrutálást végzik, konkrétan egyelőre nem bírnak a létszámmal. Tehát én azt gondolom, hogy az is sokat számít, hogy ki milyen megítélést alakított ki magáról,
ebben a régióban. Tehát nem önmagában csak és kizárólag a kampány, hanem ezek a fajta körülmények, illetve azt is látni kell, hogy ahogy elhangzott, mi alapvetően technikusokra és mérnökökre támaszkodunk a működés során, és ennél az 1 kilométeres gyártósornál, amit említettem, ez azt jelenti, hogy itt komplex munkafolyamatokat kell tudni végezni és beavatkozni. Magyarul mi egy magasabb hozzáadott értékű munkaerőt keresünk. Tehát nem ugyanarra lövünk egyébként, mint a másik akkumulátorgyár, mert más a felépítése és más a technológiája egyébként a gyártásnak. Ezért mi egyelőre nem tapasztalunk egyébként ilyen problémát vagy aggodalmakat. So this is where some of the differences that we talked about before come to the surface. As you prepared for this campaign, it was mentioned that already there's such an interest from potential inquiring potential employees that you are overwhelmed with just processing the existing demand for those jobs which are going to be introduced. So it has to do with how the company is evaluated, what its reputation is. It has to do with the fact that it's mainly technicians and engineers that you are looking for, not operators, whereas it might be the case for other companies. It's complex work processes that these employees will be in charge of, so it's a higher added value role that they will play in the process. So currently no major difficulties are foreseen in the recruiting efforts. Yeah, and I think this is the purpose why we held this event today. And this is like it's a recruitment campaign, it's like employer branding for us. And we understand that the brand is not built up just by 1 year or even 2 years. We need much longer time than that. And on the one hand, we are now continuously build up the contact with Debrecen Vocational Training Center to put some joint training program for our potential employees in the future, to the young people, offering them some practical hands-on training. Even in the future, we also offer our internal employees the opportunities to China, maybe. Tulajdonképpen ez ennek a mai eseménynek az egyik célja is, hogy már most belekezdjünk egy olyan típusú munkáltatói márka felépítésére, ami nyilván nem egy 1 vagy 2 éves folyamat, egy sokkal hosszabb folyamat eredménye, hogy megkülönböztessük magunkat más munkáltatóktól a régióban. Ugyanez a célból kapcsolatban vagyunk már a Debreceni Szakképzési Központtal is, ahol közös képzéseket fogunk létrehozni, bevezetni gyakorlatorientált módon a fiatalok számára, illetve a munkavállalók számára is munkahelyi képzéseket fogunk biztosítani többek között Kínában is. On the other hand, of course, in this industry, we realize that there are lots of foreign investment at the moment. We actually start our research on the local labor market salary benchmark like 2 years ago from 2023. So first to give an attractive salary package to local people, and at the same time we want to keep a good relation with the other investment in Hungary and offer many job opportunities to the local people. Másfelől tisztában vagyunk azzal, hogy nagyon sok külföldi beruházás jelent meg az elmúlt időszakban a városban. Ebből is, ennek is okán mi már 2023-ban megkezdtünk egy
felmérést, kutatást arra vonatkozóan, hogy a kompenzációs szintet körülbelül hova lőjük be, hogy megfelelően vonzó bérezést tudjunk kínálni a helyi munkavállalóink számára. Jó kapcsolatokat igyekszünk építeni ugyanakkor a versenytársainkkal, illetve a régióban működő más cégekkel is, illetve igyekszünk a városban is megfelelő kapcsolatokat fenntartani. Bocsánat, csak hogy még a különbségre rávilágítsak. Ugye mi 28 gigawattórás járunk, szemben a CT-nek azt hiszem 30 gigawattórás a járata, nem egy szignifikáns különbség a kettő között. A miénkhez 1000 munkavállaló kell, az övékhez 3000. Just to highlight one other important difference between EV and CATL, it's 28 gigawatt hours in case of our plants. It's about 30 gigawatt hours for CATL, so it's similar in terms of capacity. However, it's only about 1,000 employees that we will need, as opposed to 3,000 for CATL, which of course highlights the difference in the technologies as well. Bocsánat, csak még esetleg ugye ehhez kapcsolódó kérdés a munkaerő vonzásához, hogy ugye sajnálatos módon például az Audinál úgy halljuk, hogy leépítés van, volt vagy lesz, hogy esetleg gondolkodnak-e abban, hogy az ország más tájékáról vonzanak valamiféle jó képzett, elsősorban jó képzett, akár az autóiparban tapasztalattal, automatizálásban tapasztalattal rendelkező munkaerőt, illetve ha ebben gondolkodnak, akkor ugye van a városnak, ezt Ádám nyilván jól ismeri, akár lakhatással kapcsolatos programja, projektje, amivel esetleg lehetne vonzani a Magyarországról, de nem a napi bejárással megközelíthető távolságból jövő munkaerőt, hogy ebben gondolkodnak, hogy esetleg a lakhatásban valamiféle együttműködés akár a várossal, akár önállóan ebben lépni. Kvázi akár ingatlan befektetésben gondolkodva, lakótelep építésben részt venni. Just to follow up with that topic about attracting workforce, especially from within Hungary, we heard that at car maker Audi there was, or there is, or there may be in the future some reductions of the workforce, which of course raises the question whether we might be also interested in attracting highly trained and experienced workforce, especially in the field of automated production and automotive industry in general from other parts of Hungary, from outside of commuting distance. So not only from the region, but perhaps from other parts of Hungary as well. Of course, it will have to also be related to housing solutions. The city already has plans for housing projects, and the question is also whether your company might be interested in cooperating with the city in helping these potential future employees from other parts of Hungary to relocate to Debrecen and provide housing for them. For the first question, yes, of course. As I in the talk I just gave, currently we are looking for people not just in Debrecen area. Actually, many of our current employees, they are from Budapest, from Miskolc, or from other region of Hungary. So yes, of course, we are looking for people from other regions. Kérdésre válaszolva, lehet, hogy rosszul fogalmaztam az előadásomat, tehát nem csupán Debrecen és környékéről kívánunk munkaerőt toborozni, hanem egész Magyarországról. Jelenleg is a már említett 165 munkavállaló közül többen érkeztek Budapestről, Miskolcról, távolabbi helyekről is, tehát nem csupán helyi munkaerőre támaszkodunk már most sem. And one point what our candidates look very highly of is of course the transportation or relocating in Debrecen. That's why we are currently working with several housing agency providing us with like almost 1,000 accommodation or beds opportunity, so that these resources we keep it in hand, and when we need or when our candidates ask for these relocation conditions, we can provide it at once.
Tehát ez egy nagyon fontos kérdés, ami felmerül egyébként a hozzánk jelentkezők részéről is, és tudunk nekik segítséget nyújtani ebben, tehát ilyen típusú relokációs, költözési támogatásban tudjuk őket részesíteni, illetve már jelenleg is kapcsolatban vagyunk olyan szervezetekkel, akik jelenleg is mintegy körülbelül 1000 élőhelyet tudnak számunkra biztosítani abban az esetben, hogyha ezzel kívánnak élni. Ezek, ahogy hallottuk, szállodai típusú, szállodai minőségű, szálláshely jellegű helyek. I would like to make an additional comment. Definitely, as the Tom mentioned, EVE Hungary opened out to the local and Hungary the talent to our company. They can provide the related loans and the subsidy. Tehát szeretném a Tom által említetteket kiegészíteni valamilyen értelemben. Tehát valóban a cégünk Magyarország teljes területéről kíván tehetséges munkavállalókat vonzani ide a régióba. Yesterday we have the meeting with the HIPA, definitely including all the Chinese company which located in Debrecen, including CATL and Samico. Definitely, I recommended to the HIPA and the Debrecen government, we would like to establish an HR center in Debrecen. The purpose is very simple. First, we would like to prioritize for the Debrecen people to join our Chinese company. Tegnap volt éppen egy találkozó a HIPA-val hasonló témakörben, ahol a Debrecenben működő kínai vállalatok részvételével felvetette a cégük képviselője, vagy talán éppen ügyvezető úr azt, hogy érdemes lenne egy olyan típusú HR központot létrehozni itt a városban, amely ezeket a típusú problémákat is hivatott lenne kezelni. Yeah, why we would like prioritize the Debrecen, the local resident. We won't want to happen. Many the Hungary people come to here the city, influence the local resident life and some the work. Fontos az, hogy ha máshonnan érkeznek a városba, akkor ez ne borítsa fel itt a helyi tehát a piacot tulajdonképpen, housing marketet akarnak magyarul mondani, tehát az ingatlan piacot gyakorlatilag ne legyen rá ilyen káros hatással. Yeah. If this vacant position is prolonged, it's difficult to recruit. Definitely, second, we consider the other region, the talent of the Hungary. És ezáltal lehetőséget adjunk távolabbi régiókban élők számára is arra, hogy ide költözve be tudjanak tölteni itteni munkalehetőségeket. Yeah, definitely this aligned with the Asian company in which located in Debrecen, including CATL, Samico, Ecopro, definitely including EVE. Ecopro-tól kezdve a Semcoton keresztül, a CATL-lel, illetve az EVE-vel bezárólag ebben közösen vennének részt egy ilyen erőfeszítésben. Köszönjük szépen, és kérdezem, hogy van-e esetleg még további kérdés Márti részéről? Egy rövid extra kérdés. És akkor ez egyben az utolsó kérdésünk is lesz, az időkeret lejárt a mértesi. Tavaly azt hiszem az év első felében szerepelt a helyi futballcsapat mezén az EV Power, mint támogató. Gondolom ez is a társadalmi kapcsolatok erősítésének része. Aztán feltűnő volt sokak számára, hogy ez eltűnt az év második felére. Mi várható ebben? Várható-e, hogy az EV Power a jövőben akár a futballcsapat mellett jelenik meg, ahol most egy új tulajdonos van, ugye? Vagy más sport szponzorációt vállal. Köszönöm szépen. Valósítottunk meg a futballklub támogatása mellett más sportszponzorációt is egyébként, akik az ilyen saját testülősítésekben érdekeltek, azok az akadályfutásban ők ezt tudják, hogy a Hungarian Throwdown-nak a támogatói voltunk a tavalyi évben. Valóban a 2024-es évben volt együttműködésünk a DVSC-vel, a 2025-ös évre elindítottuk a tárgyalásokat, de ott már mire letisztáztuk egyébként a paramétereket, addigra bekövetkezett ez a tulajdonos váltás, illetve eléggé belementünk már akkor a szezonba,
és most pedig mivel új tulajdonos van, újra felvesszük ebben a kérdéskörben a fonalat, és reméljük egyébként, hogy a támogatói között lehetünk majd egyszer a DVSC-nek. So yes, actually we were sponsors. EV was a sponsor of the local football team for a while, and we actually sponsored also other sports also. And we continued negotiations for sponsorship in 2025 as well. There was a change of ownership in the football team, and the season was well underway. But we would continue to explore this possibility also. Köszönjük szépen a válaszokat, köszönjük szépen az érdeklődő kérdéseket. Aki egyéni interjút szeretne készíteni, ahogy említettem, őt várjuk a sajtófalnál, akinek pedig a mai napra már nincs további kérdés, őt arra bíztatom, hogy ha még nem reggelizett, akkor mindenképpen reggelizzen, ha már reggelizett, akkor egy 10 órait még nyugodtan vállaljon beindulás előtt. Nagyon köszönjük az érdeklődést, találkozunk legközelebb is. Viszontlátásra!